Unit 4. Dialogue. Corty is expecting her Australian friend for dinner. She has to do some shopping. First, she makes a shopping list. Kell 1 kiló krumpli, fél kiló paradicsom, 3 kiló paprika, 4 kiló gomba, 1 kiló alma és 1 kiló barack. Kenyér és hús is kell, azután pedig a közértbe megyek. Kell 2 liter tej, sajt, sonka, szalámi és kolbász. Having done some of her shopping, Corty enters a small supermarket and walks up to the counter. Tessék, 20 deka sajtot, 15 deka sonkát és 25 deka téli szalámit kérek. Mennyibe kerül most 10 deka téli szalámi? 54 forintba. Nagyon drága. Elég lesz 10 deka is. Tessék, még valamit? Van gyulai kolbász? Sajnos nincsen. Nem baj, jó lesz a házi kolbász is. 30 dekát legyen szíves. 33 deka. Jó lesz? Jó. Más valamit? Köszönöm, más nem kérek. Corty looks at her watch and suddenly realizes that she'll be late at the airport unless she takes a taxi. She walks up to a taxi stand. Szabad a taxi? Igen, hová parancsol? A Ferihegyi repülőtérre legyen szíves. They arrive at the airport. Mennyit fizetek? 680 forintot kérek. Tessék. Köszönöm. Én köszönöm. You enter a supermarket. You want to try some Hungarian speciality. Ask if homemade sausage is available. Van házi kolbász? What answers are you likely to get to your question? Van. Nincs. Ask how much 100 grams of ham costs. You can do it in 3 ways. Mennyibe kerül 10 deka sonka? Hány forintba kerül 10 deka sonka? Hány forint 10 deka sonka? How does the shop assistant say 42 forints to these questions? 42 forintba. 42-be. 42. How will the shop assistant ask you anything else? Még valamit? Más valamit? How do you say that you don't want anything else? Köszönöm, más nem kérek. How do you say that you want 100 grams of cheese as well? Igen, 10 deka sajtot is kérek. Having done your shopping, you walk up to a taxi stand. How do you ask if a taxi is available? Szabad a taxi? When the taxi driver asks you where you want to go, how do you say, while showing him the address, "Here, please"? Ide legyen szíves. How do you ask how much you pay? Mennyit fizetek? Do you understand? Marlon D. Johnson, an American businessman, is on a business trip to Hungary. On his day off, he decides to venture out on his own. First, he needs a map of Budapest and a few other things. Listen to his conversation with the tobacconist. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt, tessék. Egy Budapest térképet kérek. Tessék. Mennyibe kerül? 136 forintba. Kéri? Igen, kérem. És 5 budapesti képeslapot is szeretnék. Tessék. Parancsol még valamit? Igen, 5 bélyeget is legyen szíves. Hová kéri a bélyeget? Amerikába, New Yorkba. Sajnos itt csak Magyarországra van bélyeg. És hol kapok bélyeget Amerikába? A postán. Értem. Mennyit fizetek? 197 forintot kérek.